Sziasztok! Ígéretemhez híven most akkor megoldok néhány feladatot a dolgozat feladatai közül. Minden dolgozat ugyanolyan tematika szerint volt összeállítva, tehát nem szükséges mindent megoldani, hiszen ugyanolyan típusú feladatok voltak, de azért jó néhányat most megmutatok. Kezdjük is. X-ből 3 egyenlő 12-vel. Az egyenlet mindkét oldalához 3-at adok. Ez azért kell, hogy az x-ből 3, meg 3, az 0 legyen, és azon az oldalon már csak az x maradjon. Tehát a bal oldalon x marad, a jobb oldalon pedig 12 meg 3, az 15 lesz. Az egyenletet megoldottuk, ellenőrzünk, 15-ből 3, az 12, ez igaz, tehát az egyenletet jól oldottuk meg. Következő feladat 2x per 3 egyenlő 4-jel. Többféleképpen kezdhetünk neki. Én most beszorzom 3-mal. Ugye ez azért van, hogy a bal oldalon levő tört nevezője eltűnjön, ugye egyszerűsödjön, és az maradjon csak, hogy 2x egyenlő, a jobb oldalon pedig 4x3 12 lesz. Az egyenlet mindkét oldalát 2-vel osztom, és így a megoldás x egyenlő 6. Hogy előbb osztom 2-vel, és utána szorzom 3-mal, vagy fordítva, az az egyenlet megoldása szempontjából itt most mindegy. 6 megoldásnak tűnik, ellenőrzünk, 2x6 per 3, az 12 harmad, ami 4, és hát ennek kell szerepelni a jobb oldalon, úgyhogy ezt a feladatot is jól oldottuk meg. 2x meg 7 egyenlő 3-mal. A cél az, hogy az x egyedül maradjon az egyik oldalon, úgyhogy elveszünk az egyenlet mindkét oldalából 7-et, hogy itt ne legyenek számok ezen az oldalon. 2x egyenlő 3-ból 7, az -4-jel, nem kell tőle megijedni, ez csak egy negatív szám. Az egyenlet mindkét oldalát osztom 2-vel, hogy itt ne legyen 2-es, x egyenlő -2-vel, ez a megoldás, ellenőrzünk. 2-szer -2, ugye az x helyére írjuk a -2-t, meg 7. A 2-szer -2, az -4, meg 7, az 3, és hát ennek is kell kijönnie, tehát ezt is jól oldottuk meg. A következő egyenlet, többször kérdeztétek, hogy lehet-e másképp megoldani, ez tipikusan olyan, hogy többféleképpen lehet megoldani, általában az egyenleteket többféleképpen lehet megoldani. Most először elveszek 3-at az egyenlet mindkét oldalából, hogy itt ne legyen +3. Akkor x per 2 egyenlő, 6-ból 3 az 3 lesz. Szorzok 2-vel, x egyenlő 6-tal. Ezt most itt megoldottuk. A másik oldalon pedig azzal kezdek, hogy beszorzom az egyenlet mindkét oldalát 2-vel. Akkor az x per 2-ből x lesz, 3x2 az 6, 6x2 az 12. És most elveszek az egyenlet mindkét oldalából 6-ot, itt is x egyenlő 6 eredményt kaptunk, gyorsan ellenőrizzük. 6 per 2, meg 3, ugye 6-ban a 2 az 3-szor van meg, 3x3 az 6. Ez volt az egyik csoportnak a dolgozata. És ez a feladat jó is. Jaj, még van egy feladat. X plusz 3 per 2. Nagyon figyeljünk oda, nagyon hasonlít az előző feladathoz, csak a 3-as még a tört számlálójában van itt ebben a feladatban. Beszorzok 2-vel, x plusz 3 egyenlő, 6x2 az 12, és elveszek az egyenlet mindkét oldalából 3-at. X egyenlő 9-szel. Az ellenőrzés 9 meg 3 per 2, 9 meg 3 az 12 per 2, és ez 6. Úgyhogy ennek az egyenletnek is jó lett a megoldása. És akkor tényleg egy másik csoport dolgozatát nézzük most meg. X-ből 8 az 20. Mit kell csinálni? Ha itt van egy ból 8, akkor az egyenlet mindkét oldalához hozzáadok 8-at.
Tehát az x egyenlő 28 lesz. Ellenőrizzük. 28-ból 8 az 20. És ez igaz, úgyhogy az egyenlet megoldása sikerült. 5x per 4 egyenlő 15-tel. Itt először szoroztam 4-jel, aztán akkor ugye 15-ször 4 az 60 lesz a jobb oldalon, a bal oldalon pedig nem lesz nevező. Osztom az egyenlet mindkét oldalát 5-tel, de kezdhettem volna is ebből a lépéssel, és x egyenlő 12-vel. Ellenőrizzük a megoldást. 5-ször 12 per 4, lehet egyszerűsíteni 4-jel, ugye a 12-ben a 4 3-szor van meg, és 5-ször 3 az 15. Úgyhogy ez megoldás helyes. Következő feladat 4x plusz 13 egyenlő 1-jel. Elveszek 13-at az egyenlet mindkét oldalából, akkor a 4x az mínusz 12. 4-jel osztok, azért, hogy itt ne 4x legyen, hanem csak x. X egyenlő, mínusz 12 osztva 4-jel, az mínusz 3. Ellenőrizzük a megoldást. Ugye az x helyére mínusz 3-at írok, 4-szer mínusz 3, meg 13. 4-szer mínusz 3 az mínusz 12, meg 13 az 1. A megoldás helyes. Megint egy olyan egyenlet jön, amit kétféleképpen is meg lehet oldani. Először elveszek 7-et az egyenlet mindkét oldalából, 11-ből 7 az 4, tehát x per 3 egyenlő 4-jel, és most szorzok 3-mal. Az x az 12 így. A másik esetben pedig szorzom az egyenlet mindkét oldalát 3-mal. Itt x lesz. A 7x3 az 21, és a 11x3 pedig 33. Elveszek 21-et az egyenlet mindkét oldalából, x egyenlő 12. Ugyanazt a megoldást kaptam, ez már azért biztató. Ellenőrzés, 12 per 3, meg 7, vajon mennyi lesz? De 12-ben a 3 az 4-szer van meg, és 4 meg 7 az 11. Úgy, mint ahogyan az az egyenletben is írva van, tehát ez a megoldás helyes. Utolsó feladat, az egyenletet beszorzom 3-mal, mást itt nem lehet csinálni. Eltűnik a tört, x meg 7 egyenlő 33-mal, ugye 11x3 az 33. Elveszek az egyenlet mindkét oldalából 7-et, így az x 26. Ellenőrzés, 26 meg 7 per 3, 26 meg 7 az 33-ban, a 3 megvan 11-szer, tehát a megoldásunk helyes. És akkor még egy dolgozatot megnézünk, x meg 8 egyenlő 7-tel, elveszek az egyenlet mindkét oldalából 8-at, az x az mínusz 1, ellenőrzés, mínusz 1 meg 8 egyenlő 7-tel, és hát ez igaz. Következő feladat 3x per 7 egyenlő 6-tal, szorzom az egyenlet mindkét oldalát 7-tel, 7x6 az 42, tehát 3x egyenlő 42-vel, és osztom az egyenlet mindkét oldalát 3-mal. Ez a két lépés ismét felcserélhető. 42-ben a 3, az 14-szer van meg. Ellenőrizzük. 3-szor 14 per 7. 14-et lehet egyszerűsíteni 7-tel, 2-szer van meg benne, és 3-szor 2 az 6. Az eredményünk, tehát helyes. 3x-ből 8 egyenlő 7-tel. Hozzáadok 8-at az egyenlet mindkét oldalához, 7 meg 8 az 15. Osztom 3-mal az egyenlet mindkét oldalát, x egyenlő 5-tel. Ellenőrizzünk. 3-szor 5-ből 8. 3-szor 5 az 15-ből 8, az 7.
ahogyan az itt is látszik. Törtes feladat. Elveszek 5-öt az egyenlet mindkét oldalából. X per 4 egyenlő, 7-ből 5 az 2-vel, és szorzom az egyenlet mindkét oldalát 4-jel. X egyenlő 8. A másik megoldás szerint először szorzok 4-jel, X meg 5x4 az 20 egyenlő, 7x4 az 28-al. Elveszek 20-at az egyenlet mindkét oldalából, X egyenlő 8. És az ellenőrzés pedig, ugye 8-ban a 4, meg 5, az 2 meg 5, és az tényleg 7 lesz. És ennek a videónak a legeslegutolsó feladata, X meg 5 per 4 egyenlő 7-tel, szorzok 4-jel, X plusz 5 egyenlő 7x4, az 28-al, elveszek 5-öt az egyenlet mindkét oldalából, és X egyenlő 23-mal. Az ellenőrzés sem maradhat el. 23 meg 5 per 4, vajon mennyi? 23 meg 5 az 28 per 4, az 7. És ez is jól sikerült. Sok sikert a feldolgozáshoz!